A magyar színházi palettán, a magyar színházi életben a függetlenek, azok a jövőt jelentik, azok az innovációt jelentik, és azok a fiatalok, és azok a kevésbé fiatal független alkotók, akik ezzel a belső függetlenséggel és belső szabadsággal rendelkeznek, azok merészkednek olyan utakra, amilyenekre mondjuk a kvázi professzionális vagy hivatalos színház nem merészkedik, csak utánuk. Én nagyon sokat tanultam tőlük, független színházi csapatok, alkotók, gondolkodók nélkül a magyar színháznak nincs jövője. Nagyon fontos, hogy legyenek. Ők a jövő.